Ha van szabad hely otthonában, erősen ajánlom, hogy ültessen császári sárga barack csemetét. Ezt nevezik a fán lévő aranygyümölcsnek, az ősi hagyományok szerint a sárga barack pénz és státuszszimbóluma. Ez egy Japánból behozott prémiumfajta, rendkívül hidegtűrő, nagyon alkalmas Magyarország éghajlati viszonyaihoz. Évente legalább 2 szezonban terem, meleg területeken akár 3-szor is, a húsatelt és lédús, puha és édes, nem szükséges hámozni, nagyon alkalmas otthoni termesztésre. Az ültetés nagyon egyszerű, amikor megkapja a csemetét, azonnal ültesse el a ház körüli szabad földbe, jól öntözze meg, és várjon a sárga barack szüretére. A gyümölcs különösen gazdag a vitamintartalmú, kerek, mint a kis napocskák, húsa vastag és lédús, éretten csábító aranysárga lesz, íze édes és frissítő, sajátos sárga barack aromával. Egyszeri ültetés után évről évre lehet szüretelni, különösen költséghatékony. A legjobb ültetési időszak éppen most, ebben a hónapban van, ha elmulasztja, akkor 1 évet kell várnia. Erős életképességgel bír, a túlélési aránya meghaladja a 95%-ot, nincs szükség speciális oltásra. Ha idén ülteti a csemetét, jövőre már élvezheti a friss gyümölcsöt. A császári sárga barack önbeporzó képessége erős, hidegtűrő képessége kiemelkedő, nappali éjszakai hőmérséklet különbség mellett még édesebb, ritkán van kártevő betegség. Ez egy japán tenyésztésű, 20 éves kiváló fajta, hideg és aszálytűrő, nem válogat talajt, még tavaszi fagy esetén is normálisan terem. A benne található természetes A-vitamin ideális a szemvédelmére, különösen alkalmas gyerekek számára, akik tanulnak. Azoknak, akik szeretik a sárga barackot, ne hagyják ki, kattintson a linkre a rendeléshez, hogy családja mi hamarabb élvezhesse a frissen termesztett császári sárga barackot.